25. 25. 25. U gradu. A városban. A városban. Htjela bih na željeznički kolodvor. A vasútállomásra szeretnék menni. A vasútállomásra szeretnék menni. Htjela bih na aerodrom. A repülőtérre szeretnék menni. A repülőtérre szeretnék menni. Htjela bih u centar grada. A városközpontba szeretnék menni. A városközpontba szeretnék menni. Kako da dođem do željezničkog kolodvora? Hogyan jutok el a vasútállomáshoz? Hogyan jutok el a vasútállomáshoz? Kako da dođem do aerodroma? Hogyan jutok el a repülőtérhez? Hogyan jutok el a repülőtérhez? Kako da dođem do centra grada? Hogyan jutok el a városközpontba? Hogyan jutok el a városközpontba? Trebam taksi. Szükségem van egy taxira. Szükségem van egy taxira. Trebam plan grada. Szükségem van egy várostérképre. Szükségem van egy várostérképre. Trebam hotel. Szükségem van egy hotelre. Szükségem van egy hotelre. Htjela bih iznajmiti auto. Egy autót szeretnék bérelni. Egy autót szeretnék bérelni. Ovdje je moja kreditna kartica. Itt van a hitelkártyám. Itt van a hitelkártyám. Ovdje je moja vozačka dozvola. Itt van a jogosítványom. Itt van a jogosítványom. Što ima vidjeti u gradu? Mit lehet megnézni a városban? Mit lehet megnézni a városban? Idite u stari grad. Menjenek az óvárosba. Menjenek az óvárosba. Napravite kružnu vožnju gradom. Csináljanak egy városnéző körsétát. Csináljanak egy városnéző körsétát. Idite do luke. Menjenek a kikötőhöz. Menjenek a kikötőhöz. Napravite kružnu vožnju lukom. Csináljanak egy kikötői körutazást. Csináljanak egy kikötői körutazást. Koje još znamenitosti postoje? Milyen látnivalók vannak még ezen kívül? Milyen látnivalók vannak még ezen kívül?